Zsúfolt romkocsma udvarán fiatal, magas fiú el elveszettem pólóban és zakófelsőben. Jobb kezében narancslé, poharában fekete szívószál. Bal kezével egy tárolóvázát piszkál idegesen. A tárolóban fém hulladékból épített szobor áll. Lassan jobbra néz. Fiatal téli kabátos lány sétál el mellette. Végigméri a fiút, majd eltűnik a tömegben. A fiú leteszi poharát és a lány után indul. A szórakozók feje fölött elnézve próbálja tekintetével megtalálni a jelenést. Egy áttetsző vastag műanyag függönyön átjutva alacsonyabb fiú lép hozzá, itallal kínálja. Nevetve bíztatja, húzza meg jól a poharát. A fiú iszik, majd átvágva magát az emberek tömegén tovább indul. Egy fém csiga lépcsőről különös alak hajol felé. Fején fekete, geometrikus alakzatokból álló macskafüleket idéző fejdísz. A lépcső alján rágózva, barnás színű madárcsört formáló fejdísszel egy másik férfi alak méricskéli. A fiú zavarodott a halad tovább, majd bizonytalanul megáll. Hátulról fiatal szűkés hajú lány kapja el, hosszan megcsókolja a fiút. A fiú kitépi magát a lány szorításából, majd ismét az emberek közé veti magát. Visszaindul azon az úton, amelyen jött. Az áttetsző függöny mögött az elveszettnek hitt lány néz fel rá. A kép hirtelen elsötétül. Fekete háttér előtt fehér felirat. Ernst Theodor Amadeus Hoffmann, Laboda Kornél, Varsányi Péter, az aranyvirág cserép. Szereplők: Anselmo Szlestján Attila, Veronika Ruider Vivien, Paulman Kerekes József, Lindhorst Gyabronka József, Boszorkány Blasek Gyöngyi, Szerpentina Mészői Anna, Herbrand Figecki Bence, Macska Vitányi Juhász István, Papagáj Zoltán Áron. Videó: Nyestehári Viktória, rendező asszisztens Széplaki Nóra, rendező Varsányi Péter.